azért lesz gyermek, mert abból a két élvezetből lesz egy kicsi bog. És akkor az Úr Jézus küldi Szent Pétertől a lelket, és azt megfogad, és akkor a Jóisten kialakítsa szemed, orrod, kezed, lábad, mindenfélét, és ott a mélybe vérbe ér. És akkor ott egy kicsi csicsona az anyának a mélybe, és 3 hónapig ott nevelkedik, mint a kicsi a vízbe, és mikor 3 hónapos feles, olyan trükk, hogy az édesanyja vegye észre, hogy ő állapotos. Ha eleresztik azt az élvezetet, akkor vége a foganatnak. Akkor Szent Péter fölmegy, és azt mondja Krisztus Urunknak, szamarán visszamegy. Uram, teremtő, az élvezetet eleresztették, helyába jártam. És akkor azt mondja Krisztus Úr, de busulj Péter, mert aztán elveszem az elméit a szapáros az anyának, és akkor fogadik. És akkor befúvod a lelket. Hát ezért lesz mégis gyermek. Mi kisfiú voltam, nem volt sok eszem. Már szép nagyra nőttem. De nincs több sem. Papagéna, drága, hol vagy? Nem felem, hiába kérlek, nem kell néked már az élet. Nincs sem 3 perc nap, és már úgyis meghalok. Testem lógjon arra vágyom, mint egy jó madár a tágon. Meg kell halni rajta át, csorba élet jó éjszakát. Hogyha árvaságra hagytál, még egy új nőt sem adtál, múlj el tőlem rajta át. Szép kis lányok, jó éjszakát, szép kis lányok, jó éjszakát. Az amerikai költőnő beláll az érzelmek tudományának valami képzelt kongresszusán, és ünnepélyesen kijelenti, hogy az a bizonyos, valamikor igen elterjedt kedélyállapot, melyet a költészet nyomán közösségesen csak szerelemnek szoktunk nevezni, és mint jól körülírt kórformát, az irodalomból jól ismerünk, hogy ez az egész dolog anyaszóban van. Szerelem. Mi az? 12 kötetben talán lehetne rá válaszolni, de egy mondatban meghatározni. A tudomány szótára, ahonnan a meghatározások születek, nem ismeri ezt a szót. A tudomány vágyról beszél és vonzalomról keresni. Lévén, hogy a szerelem lényege nem vágy, és nem is idealizálás, és nem epedés, és súhajtás, és holdulás, és udvarlás, és szenvedés. Lévén, hogy a szerelem lényege, hogy 2 ember vággyal szereti egymást. Szerelmesek egymást. Hogy nincs divatban a szerelem. A te dolgod, költő, nem az, hogy ezt megállod, hanem hogy újra divatba hoz. Ki mondja meg, hogy a szerelem szenvedés? Azért, mert szenvedést találtatok a hold szerelem bontolása közben. Hullát boncoltatok. Az eleven szerelmet mutassátok már meg egyszer. Amit nem úgy hívnak, hogy szenvedés és sóhajtás és divat, és nem is úgy, hogy gény és mámor és sóha és viegény. Nem egyszerűen így. Boldogság. Szeretnék bolondulás, de jó is lenne, az a másik, itt ne lenne, benne lenne. Tudom, egyszer átjön, utána sem megkedel, magadban ne tűnik, akivel
Szívemben ágyaztál önmagadnak vágyat. Oda kutatod hozzá a szeretet. Én, mint egy csenevész vézna kölyök állat, remegve kívántam simító kezedet. Szuszogva boldogan, kócos fejem fújva nyakad hajlatába, biztonságban voltam. Nélküled ébredek. Magányosan, újra. Csontig csupaszítva, vázban, megragadva. Nincsenek holnapok. Elfogytak az álmok. Vágyam rigyei már nem könnyeznek virágos, bár lelkem kiszikad, még őrzöm hitemet. Tehetlek. A rossz lesz hozzád az a másik, s a két szemed a könyvben ázik, nincsen veled megvigasztaló. És vigyázz arra, hogy ne vedd majd észre, hogy küzdünk már mindennek. Mindennek még. Mondd ki, ha visszajöttek téged, mondanám a végét téged. Csak mondjam, és sírj magam. Holst német szövetségi elnök 1959. márciusában a Nürnbergi pert gyalázatos megtorlásnak nevezte. Húj, fekete csizmák! Húj, fekete csizmák! Húj, vonul a nappal, vonul az éjjel az egeken át! Húj, vonul a férfi, a nő, a gyerek, az utca, a ház, a fal. Fekete csizmák, fekete lakcipő, magas sarkú cipő, gyerekcipő, húj, tornyok, templomok, hivatalok, házak, kutrik és ólak előtt, így megy a kövek menete, a felhők menete, a falok menete, a kövek csizmája fekete, a falok csizmája fekete, a földön eltörött arcok, színes üvegcserepek. Rúdon feszül az ég, lobog és csattog és megreteg. Zápor zuhan a földre, csupa csillag és sikoly, megéred és a hegyekre menetel a por. Meghasad a tenger, sós bele a partokra hull, végig a partokon millió egyforma szögletes mosoly nyúl, millió egyforma jó napot és jó estét, rázkódik az ég, halk nevetések sebzik a testét. Húj, fekete csizmák, húj, fekete csizmák, húj, vonul a nappal, vonul az éjjel az egeken át, húj, meggörnyed, és félreáll előle a világ. Húj, egyforma mosoly, és különféle sikoltás. Ki minek gondol, az vagyok. Miért gondolsz külön szlokottalan? Jelet lát gyűlni a homlokomra? Te vagy magad ki a jeletornya, és vigyázz, hogy fénybe vagy árnyba játszik meg fénye, árnya, teremtsd. Ítélsz rólam, mint bölcsről, badarról, rajtam látsz törvényt saját magadról. Okosnak nézel. Ne bízd magad rám. Bolondnak nézel, csörög a sapkád. Halónak gondolsz, hátra felülsz. Akkor oszlán. Nem menekülhet. Remélem tovább magadat látsz. Mint tükör vagyok